Így kezd el növelni a munkatársaid felelősségvállalását. A felelősségvállalás növelésének első lépése. Írd le és egyeztesd le az érintettekkel, hogy mivel kapcsolatban mik az elvárások. A következő 3 dologgal kapcsolatban mindig meg kell fogalmaznunk az elvárásokat. Ezek az adott területhez tartozó eredmények, a cselekvések és erőforrások. Például egy raktárvezetőnek az eredményei, pontosan kiadott és adminisztrált megrendelések, átvett, beazonosított, helyére rakott és pontosan adminisztrált beérkező készletek, rendezett, tiszta raktár, hatékonyan megszervezett munka, képzett személyzet, a raktárvezetőnek a cselekvései, árufogadás, elhelyezés, összekészítés, csomagolás, árukiadás, raktár rendezése és takarítása, adminisztráció, munkaszervezés, szükséges dolgok beszerzése, stb. A raktárvezetőnek az erőforrásai, maga a raktárépület, a raktári berendezések, a benne lévő eszközök, anyagok és készletek, az ott dolgozók, beleértve a raktárvezetőt, akinek a helyettesítéséről is gondoskodni kell. Ezek nem teljes felsorolások. Ha szeretnéd hatékonyan javítani a dolgozók és részlegvezetők felelősségvállalását, akkor segíthetek neked.